Halljam, mondd ki! Bácsi! Hangosabban, nem hallom! Sziasztok, én Martin vagyok, és elérkeztünk egy újabb Nézzünk bele videóhoz, ahol nem mást fogunk megnézni, mint a Call of Cthulhu, azaz Cthulhu hívását. Ez egy, H.P. Lovecraftos játék, és hát ugye az ő történetén alapul gondolom én, hiszen ugye Cthulhuról van szó. Ugye itt egy nyomozót alakítunk, akinek most hirtelen a neve nem jut eszembe, valami Pierce, azt hiszem. Ugye látjátok, játékbetöltése is van már, ugye én tegnap ezt kipróbáltam már. Magyarosítását azt gép.masterről töltöttem le, tehát ott egy gépi magyarosítást raktak föl, és azt használom, mert a magyarítások.info magyarosítások.info oldalon nincs még, vagy nem is tudom, hogy lesz-e valamikor fordítva a játék. Na de mindegy, kezdjük el. Szeretné felírni a meglévő mentést? Hogy a francban szeretné? Pierce nyomozóiroda Boston 1924, Edward Pierce, az első világháború veteránja, szeszes italba és altatóba folytja emlékeit. Most magánnyomozó, aki nehezen talál olyan ügyet, amely képes lenne kizökkenteni a kábulatból. Pierce-nek gyorsan új ügyet kell találnia, különben azt kockáztatja, hogy elveszíti az engedélyét. Ha őrült vagyok, az kegyelem. Szánják az Istennek azt az embert, aki érzékenységében képes épp elmélyű maradni a förtelmes végéig. Ez amúgy szerintem egy ilyen, mondjuk úgy, hogy flashback lehet egyébként magáról a játéknak a legvégéről majd. De sok olyan játék kezdődik úgy, hogy a játékot a végén kezdi el, és akkor utána kerülünk az elejére. A játék eleje a vége, és ez egy tutoriál, értitek, mit akarok mondani. Jó, itt nem tudunk menni. Le kell googolni. Köszönöm szépen, hogy engedted a Google-nál. Oké. Nem írja ki. Ugye, de ki írja, csak vak vagyok, tehát még most írta ki. Hurrikán lámpa. Oké. Fölvettük ezt a csodát. Ja, ugye, igen, ezt külön ki kell nyitni. Egyébként gondolom pont Cthulhu beszél hozzánk. Cthulhu, nem tudom, hogy kell pontosan ejteni a nevét egyébként. Úgyhogy ejtem, ahogy esik, úgy puffan a címszóval. Hát a lábunkat ezt nem mutatja, de nem baj. Menjünk. Everything has already been written. But perhaps you will attempt to change your destiny.
Egy álom. I hate whiskey. Igen. Oké, Pierce. Egészség. Rémálmok. Edward Pierce az első világháború veteránja, ahol részt vett a Meuse Argonne offenzívában. Ő egyike az elveszett zászlóalj kevés túlélőjének, az ellenséges és szövetséges tűzérségi tűzben súlyos veszteségeket elszenvedő amerikai egységeknek. A katonák arra kényszerültek, hogy több napig tartsák pozíciójukat elesett bajtársaik holttesteivel körülvéve, élelem és orvosi ellátás nélkül, és honfitársaik elveszettnek tekintették őket. Pierce-nek traumát okoztak ezek az események. Altatókat és szeszes italt fogyaszt, hogy elűzze rémálmokat, amelyek kísértik. És az inventoriban van egy öngyújtó, régi öngyújtóm, amelyet a 77. gyalogos hadosztály és az elveszett zászlóai elesett embereinek emlékére gravíroztattam. Szuper. Jó, egyelőre ez most egy. I wonder why I still take these things. Az orvosok írták fel, amikor visszatértem a háborúból. Megesküdtek, hogy véget vetnek a rémálmaimnak, de egy ideje már kezdett elmúlni a hatásuk a rémálmoknak, és egyébként ez van idérve, csak most nem tudtam, hogy ez most jól lesz írva, vagy nem, mindegy. Van amit egyébként pont az ilyen fordítások nem... Tehát az ilyen fordítások nem fordítanak jól, ugye ezek a gépi fordítások. A Pierce nyomozó iroda, 1924. október 20. Az orvos jól meg tudja ismételni nekem, hogy már nincs szükségem a gyógymódomra, hogy távol tartsam az emlékeimet, de tudom, hogyha abba hagyom az emlékek visszatérnek, ez egy ilyen reggelen valószínűleg fel sem ébredek. A kezelés ellenére ismét hangokat hallok álmaimban, de ezek mások, ismeretlenek, mintha kifürkészhetetlen és ősi mélységekből törnének felszíre. Milyen a névtelen lény hív engem? Tudás. Igen. Altatok az orvosok írtak fel, amikor visszatér. Igen. Ezt már olvastam. Jó. Mielőtt viszkiznénk, a rádiót kikapcsolom, hát ha copyrightos lenne, de nem biztos. Natural sciences, linguistics, archaeology. Jó, telefont mindjárt. A good old story of blackmail in a speakeasy. Bartolozsnak, aki felbérelt, nem tetszett, ahogyan lezártam az ügyét, de ha már a törvényen kívül vagy, nem sokat tehet az ember egy magánnyomozó ellen, akinek bizonyítéka van ellened. Married woman runs off with her girlfriend. The husband couldn't understand it. A férj soha nem értette meg, hogy a felesége elhagyta őt, hetekkel a nyomozás lezárása után is hívogatott. I used to be an avid reader. Régebben lelkes olvasó voltam, de jó neked. Wentworth Agency doesn't attract top-notch cases. Been too long since I've slept in a bed. Jó, na, vegyük fel ezt a csodás telefon. I'm listening. Are you Edward Pierce, private investigator contacted by the Wentworth Detective Agency? That's correct. Hello, Mr. Pierce. I'm Lucy Sherifield, in charge of investigators over at Wentworth. I'm calling because of a problem with your file. A fire has destroyed some of our documents. Is that right? I'm so very sorry, but I have to collect your personal information yet again. Igen, és akkor itt most van 8 pontunk, amit el tudunk osztani. Na akkor nézzük, ugye ékes szólás, az ékes szólás azt a képességedet jelképezi, hogy a beszéded erejével befolyásolni tudod azokat, akikkel beszélsz,
Ezt a képességet fejlesztve növeled az esélyedet, hogy meggyőzz vagy manipulálj a beszélgetések során. Erősség. Az erő az a képességedet jelképezi, hogy képes vagy fizikai erődet segítségül hívni. Ezt a képességet javulás növeli az esélyedet arra, hogy ajtókat vagy mechanizmusokat kényszeríts ki, vagy hogy erőszakot, fizikai vagy verbális fizikai erőszakot alkalmaz interaktív viták során. Aztán van egy olyan, hogy nyomozás. A nyomozói tehetségedet képviseli. Ez a képességet fejlesztését növeli az esélyeidet arra, hogy egy tetthely vagy egy tárgy elemzésével megértsd a múltbéli eseményeket, és hogy feltörj zárakat. Tehát ez egyébként egy jó dolog. Spot hidden, ez egy rejtett tárgyak észrevétele, rejtett tárgyak megtalálásának képességét képviseli. Ez a képességfejlesztés növeli az elrejtett tárgyak megtalálásának esélyét, a fel nem fedezett tárgyat nem jelenik meg a játékban. Ja igen, és itt írja is, hogy jó. Erre én akkor most adok 2 mindenképpen. Mert a rejtett tárgyakat jó, ha megtaláljuk. Aztán van egy olyan, hogy pszichológia az emberi viselkedéssel kapcsolatos ismereteidet képviseli. Ez a képesség fejlesztése növeli az esélyeidet arra, hogy egy személy motivációit megértsd a viselkedése alapján, vagy a tárgyak elemzése alapján. És akkor van 2 sárga, az okkultizmus. Az okkultizmus az okkult tudományok terén szerzett ismereteidet képviseli. Ez a képesség fejlesztése növeli az esélyeidet az okkult tárgyak használatának és eredetének meghatározására, valamint a mítoszokkal kapcsolatos tudásod kifejezésére, illetve van egy gyógyszer, az orvostudomány az orvosi tudásokat képviseli. Ezt a képességet fejlesztve megnő az esélyed egy gyógyszer adagolásának meghatározására, egy diagnózis felállítására, vagy egy orvosi probléma megértésének kifejezésére. Ezt is mi legalább egy amatőr szintre föl szeretném fejleszteni. Jó, ez megvan 3-ason, ez is 3-as. Hát vagy... Most nem tudom, hogy... Jó, ezt a 2-t egyelőre hagyjuk szerintem amatőr szinten. Vagy... Így, és akkor... Legalább még így egy kicsit toltunk rajtuk. Most ami biztos, hogy amit lehet, ezt meg ezt ugye fel akarom tolni 3-asra elsősorban, ezt 2-esre, és akkor majd, hogy meg, illetve ezt is majd 3-asra, és ha mindegyik meg lesz 3-as, akkor majd utána agyalunk tovább, hogy miként folytassuk. Thank you for this information, Mr. Pierce. Our files will soon be up to date. And on a related matter, may I raise a sensitive question? What's wrong? As you know, we wish to closely monitor the progress of our contractors. And it would seem you've been accepting fewer new cases. Work is scarce. Mr. Pierce, you know as well as I do, there's never been more investigative work than now. But are those cases worth it? They're worth not losing your license. Show yourself worthy of the Wentworth Detective Agency, and we might keep you on the payroll. Mr. Pierce, are you still... Rábasszuk a I'm telefon. coming. Na, viszkiben nem is ittunk bele, na majd mielőtt elhagyjuk a helyet. Majd amikor már ott tartunk, ahol tartottam így egyedül, akkor majd megmondom, hogy mi volt az a rész. And I De must nem say ittam I sokat expected egyébként. anything but a drunkard's lair. You're free to leave anytime, sir. Do you know to whom you speak? Stephen Webster, industrialist and art collector. All of Boston knows you. Tell me, Mr. Pierce, are you capable of handling a new case, or are you simply a deadbeat inebriate? If you come to me, it means you're desperate. Nobody believes me. They take me for an old fool. Sarah, my little girl, she is dead. Even you must know of her. She was
Sarah Hawkins. The painter? Yes. Everyone knows her work. The police accuse her of killing her family. They all died in a fire. Sarah, her husband, and Simon, my grandson. I can't do anything for a woman who is already dead. Find out the truth. They say she was mad, but I know that's a lie. She would never have done such a thing. But if you have no proof... I've brought all that I have. Look. I want you to look carefully at this painting. Tell me all the assumptions that come to mind. What am I supposed to find? Tell me if this is the work of madness. Or if, on the contrary, you manage to detect some logic, a rationality to follow so that I may understand it. Is that all you want from me? Yes, please. All right. I'll look at your picture. That's all you've got? The painting? I placed a file on your desk. It contains everything I have on the affair. Jó. Na, mielőtt, nem, nincs mielőtt. Mindegy, akkor ezt A warehouse on Darkwater. Some sketches of the Hawkins family. Rather thin. Ez egy szállítási címke, egy része olvashatatlan, de a cím egy részét ki tudom venni. Warehouse 36 Darkwater. Rendőrségi jelentés, az áll benne, hogy a tűz az ebédlőben keletkezett, és az egész családot követelte. A rendőrség házi baleset mellett dönt, de ennek ellenére ragaszkodnak Sarah Hawkins szellemi gyengeségéhez miért. Egy sajtókivágás, egy cikk, amely Sarah és Charles Hawkins Darkwater szigetén élő üzletember házasságáról szól. Ott élnek remelte életet egyetlen fiúkkal, Simonnal. Oké, igen. Úgy ugye ugyanez van leírva. Akkor vizsgáljuk meg ezt a csodálatos képet. What's this symbol on the man's chest? It's as if Sarah Hawkins breathed a message into it. So, Mr. Pierce, what do you make of these elements? The meaning could be exactly as it appears. I think your daughter is sending you a message. That's what I believe, too. It was 3 months ago that I received the call from the police telling me of my daughter's death. And yet a short while after, this painting was delivered to my home. The painting is linked to this case, can't you see? You must find the meaning behind all this. Jó. Her husband was a big deal on the island. But the police are sticking to the accident theory. Though they mentioned Sarah's mental state was fragile. I believe you are right, sir. This case is not as simple as it appears. I am aware of that. I believe there is more to this case than just an accident. Oké. Jó, folyndod. Igen, ennek a gépi fordításnak ez a hátránya, hogy némelyik opciót angolul The írja le. sender's label mentions Warehouse 36. That's right. It came with Sarah's last painting. And you think your daughter could have been the sender? That is what you must find out. Go to Darkwater. Find Warehouse 36. Jó, megyek. Más infóra szerintem nincs szükség. Bár nézzük meg azért. Darkwater. Never heard of the place. Where is that? It's a small, remote island off the coast of Boston. Sarah lived there with her son and her husband. I suppose you want to ship me off there. Darkwater holds the secret regarding my daughter, Mr. Pierce. You must uncover it. You must tell me if what the police suggest about the mental state of your daughter is true. No. Sarah had visions. Everyone knew that. She never would have hurt a fly.
She only thought she saw things. Saw things? What do you mean by that? I never knew what she meant by that. My daughter was an enigmatic figure, Mr. Pierce. You must find out the truth about her life and death. Jó van. I think I'm beginning to understand. I'm willing to do anything for my daughter to recover her honor. Quiet down. I'm on your side. Let's sum things up. An artist dies with her family in a house fire. Your only clue is a sort of promontory painting sent from Darkwater right before her death. Correct. And the rumors about her supposed folly. Which you don't totally deny. Find that warehouse. Find out the truth regarding Sarah Hawkins' death. You'll be handsomely compensated. All right. I'll take the case. I'll go to Darkwater and look into the death of your daughter. Thank you, Mr. Pierce. I didn't expect any less coming from a man in your situation. Something's queer. But it's not like I have a choice. Darkwater. I think I've got a book on the North Atlantic. I'll no doubt find some information on this island in there. Na, mindjárt. Darkwater. Ugye itt már vannak is hát emberek, nem tudom most az inhabitations, vagy nem is jól ejtettem ki szerintem, de mindegy. Lényeg az, hogy itt jönnek majd elő a karakterek, akikről szó van, akikkel beszélgetünk, és akkor nézzük meg. Ugye Stephen Webster, ő jött ide a lánya, illetve az egész családjának a meggyilkolása miatt, vagy halála miatt. Egy üzletember, gazdag üzletember Boston környékén nagy tiszteletnek örvend. Stephen Webster azért keresett fel, hogy vizsgáljam ki egyetlen lánya, Sarah Hawkins halálát. A férfi nem fogad el sem elutasítást, sem kellemetlen igazságokat. Kész bármit megtenni, hogy bebizonyítsa, a lánya nem volt őrült. Akkor nézzük meg először a lányát. Ugye Sarah Hawkins-t, ő egy festő volt, 33 éves. Sarah Hawkins a meggyötört művészi univerzumáról ismert festőnő műveinek furcsaságait, a nyilvános szerepléseinek ritkaságait imádták. Úgy emlékszem, egyszer azt mondta, azt festem, amit az álmaim súgnak nekem. Charles Hawkins-szal kötött házassága évekkel ezelőtt meglepte a magas társadalmi rovatokat. A partikról ismert gazdag bostoni örökösnő úgy döntött, hogy követi új férjét a Darkwater szigetén remete életet, eltűnt az újságok címlapjáról, és senki sem hallott róla többet. Még a tűzben bekövetkezett halála is titokban maradt, egyedül az apja Stephen Webster kutatta tovább az igazságot. A férje, Charles Hawkins, egy hajótulajdonos volt, 41 éves. Charles Hawkins helyi híresség volt Darkwaterben, egy hajótulajdonos család örököse volt, sokat utazott, egy párizsi útja során ismerkedett meg Sarah Hawkins-szal. Beleszerettek egymásba, összeházasodtak, és Hawkins magával vitte a nőt távoli Darkwater szigetére. Simon nevű gyermekük született, és nagyon titokzatos életet éltek. És akkor ő a fiú, 11 éves, és iskolás fiú nyilvánvaló. Sarah és Charles Hawkins egyetlen fia meghalt abban a tűzben, ami az egész családját követelte. És akkor az okkultban pedig ugye itt van Sarah Hawkinsnak festménye, Hawkins művészete, intuitív és látnok művész egyesek számára túlárazott, szélhámos mások számára Sarah Hawkins senki sem hagy idegen. Ez a titokzatos és visszafogott festőnő különös képeket kínál a világnak, heves színekkel és vad vonásokkal. Ha a festményei tanúskodnak világlátásáról, akkor Sarah Hawkins világa egy más dimenziókban nyitott kapu. Kivonat Edward Pierce magánnyomozó jegyzett füzetéből. És akkor első fejezet, ugye igen, azt olvastuk, és akkor Hawkins festménye, ez a festmény egy nőt és egy gyermeket fenyegető szörnyeteget sziluettet ábrázol. Szörnyeteg sziluettet ábrázol. A háttérben lángok látható. Stephen Webster, Sarah Hawkins apja úgy gondolja, hogy a képnek köze van a lánya halálához. Ez sőt, több mint valószínű, hogy ő Cthulhu, és akkor ő akarja megtámadni, gondolom én a nőt meg a gyereket.
tudás, igen. Ez meg amiket olvastam már. Natural sciences, linguistics, archaeology. Darkwater is off the Megvan. coast of Boston. But I've never heard of it. According to this book, it was often mentioned during whale hunting times at the end of the 19th century. But it seems to have been shunned since then. Atlanti óceáni szigetek atlasza, Darkwater sziget a 14. század óta lakott, és még mindig gazdag az elveszett törzsek által hátrahagyott számos emlékben. De ne hagyja, hogy az ilyen naív és primitív hiedelmek megható bizonyítékainak romantikája megtévessze, és elfelejtse, milyen erőszakosak voltak az istenei. Egy gigantikus teremtmény még mindig a rég elhagyott barlangok falait díszíti. Tenger vagy álomisten volt. Senki sem tudja. De a mai lakosok, a büszke bálnavadászok, fiai és lányai még mindig emlékeznek Massachusetts partjainál fekvő kis földjük titokzatos és viharos történetére. All I have to do is go to the port. I just hope that I can find a boat able to take me to Darkwater. Na. Ígyunk egy kis piát. Mielőtt. Oké, mehetünk. Ezt megnéztem már? Orvostanú tanulás első kötet a gyakornoknak és fiatal szakembereknek szánt sűrű mű. Ez az első kötet a civilizált világban ismert összes betegséget felsorolja, részletesen ismerteti a tüneteket és a megfelelő kezelést. Van még másik könyv? Mit nem néztem meg? Vagy meg akartam, csak elfelejtettem? Nincs. Ez az egy volt. Úgyhogy menjünk ki. Ja, hosszam. Egy pontunk már is van. Második fejezet, Darkwater Port. Pierce elvállalta a Hawkins ügyet. Az elátkozott művészt azzal vádolják, hogy ő okozta azt a tüzet, amelyben ő és családja meghalt. Egyetlen nyomként egy nyugtalanító festményt hagyott az apjára. A szállítási címkén egy cím, egy raktár, amely Darkwater szigetének dokkjain áll. Úgy tűnik, ez a hely lesz Pierce nyomozásának kiinduló pontja. Bocsi, bocsi, csak jöttek ilyen árusak, nem mindegy. Wind brought you. Ezzel kellett elnyomnom azt az elején. Nem Does the akartam pedig Hawkins elnyomni. case mean anything to you? A sad story that we would all prefer to forget. Charles Hawkins may have been a landlubber, but he was a good man. And his wife, Sarah Hawkins. Nice young woman. And a great painter. What a tragedy. You know what? Go have a drink at the Stranded Whale. What you need is a good pick-me-up. Mitchell may not be very welcoming, but his bar holds a surprise for you. As for me, you'll find me at the Harbor Master's office. If it's the Hawkins family that brings you here, I have a pile of documents that should interest you. Understood. I'm going for a look around the docks. Na. Oké. Darkwater Docks, október 25. Még ugyanúgy ebben 1924-es évet írjuk. Darkwater közeledve sűrű felhőket láttam, amelyek eltakarták az eget, olyan alacsonyan voltak, mintha fel akarták volna szúrni magukat a szigetet, körülvevő éles zátonyokra. Fitzroy az egyetlen kapitánya, akinek sikerül a szárazföldre úsznia, felajánlotta, hogy segít nekem. Talán vannak nála olyan dokumentumok, amelyek Charles Hawkins-szé voltak.
Fitzroy azt tanácsolta, hogy látogassam meg a kikötő bárját, említett egy kis felfrissülést, gondolom egyúttal megismerhetném a terepet is. Halászok gyűltek össze egy gyilkos bálna teteménél, megnézhetem, mit tudnak mondani a helyi zsaruk. Fitzroy kapitány felajánlotta, hogy megosztja velem, mit talált a Hawkinsról kikötőmesteri hivatal archívumában. Pierce, igen, van itt egy pontunk van. Igen. Ja, ez másban, és csak környezetben felfedezett tárgyakkal lehet fejleszteni. Jó, akkor csak ezeket a lilákat tudom most fejleszteni. Legyen így. Egy kis pszichológia. Illetve Darkwater helyek. Igen, Darkwater sziget. Úgy tűnik, hogy a világ elfelejtette ennek a Boston partjainál lévő elszigetelt sziklának a létezését. Kicsi barátságtalan sziget, amelynek partvonalát meredek sziklák és éles zátonyok alkotják, és csak egyetlen kijárata van a tengerbe. Főként bálnavadászok leszármazottai lakják, akik az 1800-as években ellátóállomást létesítettek itt. A tevékenység összeomlása súlyosan érintette. Azt hiszem, hogy a szigeten az egyetlen vállalkozás, amely még mindig nyereséges, az orvosi intézet. Ezt a végét, most az orvosi intézetet nem értem, mindegy. Darkwater port. A Darkwater kikötőjének a bejáratánál még mindig elhagyunk Skilla, az utolsó bálnavadászhajó kagylója előtt, amely fogást hozott haza. A dokkokban matrózok bolyonganak, akik valami apró munkát keresnek a napra, egy csempészbanda telepedett le ott, és Fitzroy kapitány területét rágja, aki az utolsó tengerész, akinek olyan hajója volt, amely képes volt megtenni a sziget és a szárazföld közötti oda-vissza utat. A bálnavadászat aranykora itt már csak egy távoli emlék. Inventory, tudás. Ja igen, itt meg azok vannak, amiket még az irodában vettem föl. Jó. Hozzád a végén megyek. Most először ide jövök. Ha már itt vagyok a közelben. Hey Sullivan, can't you go any faster? You've seen how old this thing is. If we force it too much, we'll break everything. You can't do that. But it's only a fish. A fish? The blood is just beginning to coagulate. It died a short time ago. Killer whales have few predators. And there are no sharks in these waters. What creature could possibly have done this? You can't understand. You're not sailors. The same goes for you, sir. Move along. Jó van már. Itt a 26-os, vagy 36-os... I'm looking for this Kérdezzük address. meg erről rögtön, és Warehouse akkor legalább 36, piszkálom. Darkwater Harbor. Ah. And so who are you? I didn't introduce myself. Edward Pierce, private detective. In any case, it's not very important. I can't answer that. You can't? Or you don't want to? Oh, no. I'm not getting into those games, me. Now, please, allow me to do my job. You can't. Don't put that No, beast back no, in the water, Ross. you shysters! You're crazy! Akkor menjünk a bárba. Ja. Prohibition is just a joke around here. That suits me fine. Jó, itt senkivel nem lehet beszélgetni. Menjünk be. Ne, oda köpött egyet.
Nem, majd oda kell szerintem menni ehhez a csajhoz is. Let's get him another drink. He's dry. In my bar, we don't serve troublemakers. Pure instinct. I behaved like a Hun, and I sincerely apologize. Veteran, huh? 307th Infantry Regiment. Well, that'll be okay for now. But the war is over. Try not to forget it. I'm here for information, not for a fight. I prefer it that way. Speak then. I reserve the right to answer or not. What can you tell me about her? We all knew she was famous on the mainland for her paintings. Never understood why. Itt Szaráról kérdezik. I don't want to speak ill of the dead. Her vision. Was it so terrible? Way I see it, the truth is really a question of point of view. What do you mean by that? Do you still trust the truth after a bottle of whiskey? I've got what I need. Anything else? Captain Fitzroy told me about a little pick-me-up. You want a drink? I wouldn't say no to a glass. Try this. Ígyunk egyet. I think we'll get along well. Igen, ez befolyásolja a sorsodat. Nem? Do you know where this place is? Warehouse 36, Darkwater Harbor. The Hawkins warehouse. I see, yeah. If I were you, I wouldn't hang around there. Why not? First off, there are rumors. Sailors from around here say you can hear noises coming from the warehouse at night. Screams, that sort of thing. Screams? And that's not all. There's the fate of its owners and all the superstitions that go with it. But I'll say no more. Anything else? That'll be all for now. What you looking at, stranger? The clientele is predominantly male. Tell me something I don't know. I meant nothing by it. I'm just wondering what a woman like you is doing in this flea trap. And I'm wondering what could be going through the head of the chump who goes to disturb her. Let me drink, stranger. Ja. Én kérek elé. Ez én anyámat, hogy ide mertem jönni hozzád amúgy, de tényleg. Most megyünk az öreghez. Mielőtt oda megyünk hozzá. Fishing equipment. Could do with some rust remover. This blackboard hasn't been used in a long while. The Scylla. It finished up beached at the entrance to the Nem harbor. Szila. Mindegy. Ez a második kötet etikára és helyes gyakorlatra,
tanítja az egészségügyi személyzetet. This man and Fitzroy could be twins. Fitzroy kapitánynak látszó férfi pózol rajta egy hajó hídján, fából készült lába van. És igen, ez What a lehet a macabre lábon. souvenir. Ez csak a röki. I wonder what Captain Fitzroy has got to say about this woman, Cat. Kapitány, a megállapodásunk feltételei egyértelműek. Tartsa kordában az embereit, nem engedheti meg magának, hogy provokáljon minket, nem kell válaszolni erre az üzenetre. Elég, ha a fuvarozónak fizet. Cat. Hát, jó. Szia, I've bácsi. brought out the Charles Hawkins cargo manifests. They're on the table next to you. But in truth, you're likely to be disappointed. When you're done, come join me on the deck. Itt. These manifests are signed by Charles Hawkins. But that's all I'll get from them. Már csak néhány dátum olvasható, 1890, 1907, és egy részleges dátum. A dokumentum többi része feketére van festve. Ki akarta volna, hogy ez az információ rejtve maradjon? Ugye? Jó, igen. Igen, itt volt ugye ő volt a bártulajdonos. Roy Mitchell, 55 éves Stranded Whale bár tulajdonosa. Roy Mitchell vezeti a Darkwater egyetlen bárját. A szesztilalom nem tartja fogva a The Stranded Whale, és a tengerészek azért jönnek, hogy Mitchell viszkijébe keressenek némi vigaszt. A férfi ezért mindenkinél jobban ismeri azokat a titkokat és pletykákat, amelyeket a sziget lakói néhány pohár után kicserélnek egymással. Mitchell a bálnavadászat aranykorának hódol, ha létesítményét díszítő számos trófea alapján meg lehet állapítani. A férfi bátran beszél erről a témáról, amiért annyira rajong, de sokkal kevésbé lesz lelkes, ha valaki a szeszesita forrása felől érdeklődik. Helyek, partra vetett bálna, egy bár, ahol alkoholt szolgálnak fel büntetlenül. Ez volt az utolsó dolog, amire számítottam, amikor megérkeztem erre a szigetre. The Stranded Whale a neve, és a tulajdonos bizonyos Mitchell vaskézzel vezeti. Nem tűri a bajkeverőket, és áldozó védi a beszállítójai kilétét. Úgy tűnik, a környék minden lakója oda jár, és még azt is láttam, hogy a szeszcsempészek és a matrózok között látszólag fegyverszünet van. Oké. Igen, ezek meg a most felvett dolgok. Tudás, igen, ez meg a könyv, amit itt vettünk fel. Jó. Erre. Ja, itt lehet csak... yeah. From here, I see everything that goes on in the harbor. The hard-working lives of my sailors, the fights at the stranded whale. Even the antics of these wharf rats don't escape me. It's you who lays down the law around here. Oh, I wouldn't go that far. I'm just the last serving captain on Darkwater. Tell me what I can do to help you. Your manifests have been blacked out. They're totally unreadable. Yeah, I saw that.
I've got no idea who did it or why. I don't remember having countersigned anything special enough for someone to hide it. And why obliterate the dates, as well as the goods stored in the warehouse? You mean that the dates have some meaning? I know that Charles Hawkins was descended from a family of ship owners, and the island's fishing industry was hit badly. Indeed, we specialized in whaling, but no whalers went out to sea after the miraculous catch of 1847. So where did the Hawkins family get its money? Well, from what Charles inherited, I presume. Although, these dates on the manifests could indicate that he had contracts of another kind. With whom, I wonder? I'm looking for Warehouse 36. Do you know where it is? Look, it's right there. The warehouse is opposite the jetty. You can't miss it. Understood. You know who the building belongs to, don't you? It belonged to the Hawkins family. Precisely. I think that somebody here wanted me to search this warehouse. I shall be on my way. So come back and see me when you've got something new. Igen. Egy már van. Jó. Ez megvan. Darkwater. Igen. James Fitzroy. Az képest 45 éves kinéz vagy 70-nek egyébként, de mindegy. Kapitány. James Fitzroy. Cherbedis. Kapitánya az egyetlen hajó, amely még mindig Darkwater és Boston között közlekedik. A bázisja a kikötőmester irodája, ahonnan nem marad le semmiről, ami a szigeten történik. Darkwater lakói tisztelik őt, a szeszcsempészek viszont megvetik. Felajánlotta, hogy segít nekem a nyomozásomban. Szuper. Bejutni a 36-os raktárba. Te ki vagy? You saw what happened with those sailors. Don't hang around here unless you want trouble with the bootleggers. I've seen the kind of messages their boss sends. You're not scared of her. Of course I am. Everyone's scared of that woman. She's not interested in small fry like me. You, on the other hand, nose around too much, you'll have dealings with her. This warehouse looks abandoned. Why does it interest them so much? No doubt a question of territory, but I ain't asking. You want to know more, go ask the captain. Good. Thank you. I shall take my leave. Erre. Rated tegyek. Treasure spot hidden tag. It looks like there's a way in under this grate. A whale vertebra. This place is full of junk.
Mm. Megvan. I could use this old wind. Ja, nincs meg a tekerő, azt kell megkeresni. Az a úgymond ilyen elrejtett tárgy. Azt hiszem legalábbis. Mhm. De az az érzésem, hogy azonnak ott kell lennie fönt. Mert itt nincs. Vagy csak én nem találom. Megvan! This handle will be perfect for the winch. Na. Úgy látszik, hogy ide még nem elég, hogy ezt ide raktam. Valami más is kell, hogy tekerni tudjam. Nézzünk körül, hát ha találok. Te valami zöld. Egy rész lehet, ez a rész lehetővé teszi, hogy nehéz terhek kockázat nélkül felemeljék, magas és magasba tartsák. A ratchet device. Exactly what I need. Na, csak ezt ugye majd hova kell tenni? De szerintem azt is ott fönt kell. Egyébként. Igen. Még mindig nem lehet így tekerni. Gondolom a másik oldalára is kell valami, vagy nem tudom. Gondolom én legalábbis. Ezt már le, légy szíves. Valamit még itt szerintem kell keresni. Mert ez, hát mondjuk édes kevés volt. Szerintem legalábbis. Mert nem lehet, hogy ezt a létrát megfogom és átviszem oda, hogy oda föl tudjak menni? Hogy ez csak ilyen hiú ábránd részemről? Valószínű egyébként, tehát nincs nyilván kizárva.
valaminek még biztosan kell itt lennie, különben nem villogna ott bal alul az a kis kérdőjel, vagy mi az. Tehát valamit még kell odaföntre vinnem. Megvan. It should be possible to mount this cogwheel on the winch. Rakd már el azt a szart. Légy szíves. Looks like everything is in awesome. its place. All that's left is to try to turn this handle. Na, leszakadtlag halál. Damn, I broke it. Kurva jó vagy. Jó, faszom beléd. Mi kell keresni másik kart? A helyet? Well, well. A little mouse has got Nice. lost on our turf. You're not only inquisitive, you're also stupid. What gave you the crazy idea to come onto my turf? Nem mondunk semmit. Has the cat got your tongue? You've come for a fight. What I've got to say won't change a thing. You're a quick learner. I decide who comes in and who stays out. And anyone who doesn't respect my rules, I punish them. Eszegetsz You asked for it. Adta buzi. Get picture. Get this joker out of here. He might have a little trouble walking on his own. I'm getting careless. I didn't see that coming. If I want to get into this warehouse, I'm going to have to deal with her. De csúnya vagy. You live here? Why did you do that, huh? We saw what you did to St. Brendan. Yeah, we'll teach you to come onto our island and ridicule our protectors. I've never heard of this saint. But everyone... He's the patron saint of Wales and... What happened? There's you... Wait, Quiet. what brings you to Dark... Na, arra vittek be, gyorsan elnyomom.
two guys behind you. What are they guarding? The bootleggers. Scum. They're protecting their territory. From whom, I wonder? They really don't have a choice anyway. They're more scared of Cat than an attack by drunken sailors. If only they would kill each other. This Cat you mentioned, is she their boss? Hold on just a minute. We didn't tell you a thing. Nothing at all. That statue represents your local saint. What do you mean by local, exactly? You wouldn't be looking down at us, like all townspeople do. St. Brendan. He protected whalers and fishermen like us. Until those assholes defaced him. Peculiar house. Yeah, that's where we live. Our boat. It's not because it doesn't float anymore that we're going to abandon it. Isn't it a bit early for alcohol? We got nothing better to do anyway. There's not much work around here. Fitzroy gives us a few chores every now and again, but since the whaling station shut down, ain't a lot of jobs left around here. So we drink. De jó nektek. Amúgy nem. I've taken enough of your time. We'll see you later. Where do you think you're going? I'm not here to hinder your work, officer. Edward Pierce, private detective. Sorry, we're all a little on edge today. What are you doing here? I'm investigating the death of the Hawkins family. Darn it. Why do you want to drag up all that stuff again? My investigation has led me to this warehouse. That case was closed months ago. What more can you say about the death of the Hawkins family? Not much more than what everyone knows. I wasn't on the case. They were all burnt to death, right? Up at their place. The whole mansion went up in flames. Don't get it into your head to go wandering around up there. It's dangerous. What do you mean by that? The only one left there is old Silas, and the accident has affected him badly. He can be unpredictable, especially if a stranger starts poking around the property. Is he a danger to the public? No, he's in his own home. Do yourself a favor. Leave him well alone. You again. I told you to beat it. No need to get worked up. Jó, megyek, csá. They can't understand. Damn stupid idiots. Na, várjatok. Darkwater, igen. A titokzatos nő 24 éves. Bandafőnök, gondolom egyébként ő lehet Cat. Egy csempész banda főnök, amely úgy tűnik Darkwaterben rejtőzködik, Cat mindig szemmel tartja a területét a dokkok elhagyott raktárainak övezetét. Az a benyomásom, hogy Darkwater összes embere fél tőle, még Mitchell a Stranded Whale tulajdonosa sem szívesen beszél róla, a Darkwater használja kiindulópontjaként a víz kiszállítmányaihoz, és lassan megrágja Fitzroy kapitány területét. Tehát igen, ő Cat akkor ezek szerint. És beszélgessünk egy kicsit Fitzroy-jal. You're back again. What can I do for you? Apparently the bootleggers don't want anyone hanging around the warehouses. They're part of the private property I mentioned earlier. And yet the place looks abandoned. Why guard the entrance? As a precaution, I suppose. All the warehouses are more or less interconnected by old sewers. You mean that there's a way to go from one to the other by tunnel? I couldn't tell you if it's still the case today for all the warehouses on the island, but I think I can imagine what you've got in mind.
You can always visit them if you're not the claustrophobic type. You're back again. What can I do for you? I found a threatening letter signed by a certain cat. What? I don't mind you visiting my harbor master's office, but I'd prefer if you didn't go through my affairs. Are you being blackmailed? Not exactly, no. That shyster wants to make us pay protection money. With any success? I wouldn't say that, but she terrifies my men as much as her own. Can you not do anything to stop her? Don't you worry about that. I was looking at your photograph. The one of the man in front of the boat. Ah, yes, I can see the one you're talking about. Interesting resemblance. I thought it was you, but with a wooden leg. And for good reason. That's my father in the photograph. Your father? John Fitzroy, captain of the Scylla. His wooden leg is here. You can go and see it if you're interested. I'm just back from the wharves. The dead killer whale is unsettling the sailors. Ah, yes. Us men of the sea are superstitious folk. I examined its wounds. I know of no creature able to cause them. And I took you for a detective. Believe me when I say that these wounds are significant. Come. You've only just arrived on Darkwater, and already you think like a sailor. The police took the decision to put the killer whale back into the sea. You've got to understand them. They didn't know what to do with it. I think that was a mistake. Who says that whatever caused those wounds is no longer in these waters? You think we should have kept it? To look into the real cause of its death, at least. I shall be on my way. So come back and see me when you've got something new. Oké, itt igazából amúgy minden megvan. I bet you don't see one like her every day, do you? Yes, Cat is an extraordinary woman. Damn right. There's nobody more intimidating than her on the docks. Except the captain, of course. But you're lucky that she left you alive. She must think that you can be of use to her. With that, please do excuse me, because I'd prefer not to be seen talking with you for too long. Megnézzük, hogy ott van a kocsmában a nő. Vagy bárban. Bár valószínűleg egyébként igen, ott van. Ott bizony. What? Another break? One of those damn sailors came looking for trouble again. But he won't try again anytime soon. We gave him a good hiding. So you said to yourselves that after such a feat, you could abandon your post. It's just a little drink. We taught those guys a lesson. We'll return right after. It's just that standing guard in this alley makes your throat dry. That fool Fitzroy can't keep his dogs on a leash. I'll have to send him a more clear-cut message. Hey, Mitchell. A drink for our new friend. I owe you. You don't know how to fight, but at least you've got guts. Yeah, aching guts. Huh. I've got them too. But you don't hear me whining like a pooch who's lost its leash. You didn't back down. It's something that I respect. So understand by that, if I catch you again, you'll carry a more permanent reminder of our encounter. Tell me, what brings you to Darkwater?
Hát ez egy jó kérdés. Szerintem ezek után, hogy így ennyire elpicsázott, inkább igazat mondok neki. I'm investigating the deaths of the Hawkins family. It's very nice of you to tell me the truth so openly, but it's also really stupid of you. You really don't seem to know the area. Let me give you a little advice. If you want to survive more than a day in this rat hole, avoid talking about them to the first people you meet. Jó van. I need to get into the Hawkins warehouse. You're out of luck. It's on my turf. It's precisely for that reason that I've come to see you. Are you pulling my leg? Think it over. I've seen what you're capable of. And you didn't miss me. I accept the compliment. Well, I see you're serious. To be honest, as long as it doesn't interfere with my business, I don't care. But I'll go with you, to make sure you don't stick your nose into things that don't concern you. Sounds honest to me. I'm not finished. If I do that for you, if I let you onto our turf to conduct your little affairs, you'll be indebted to me, and I guarantee that I always collect on what I'm owed. Think about it. I help you, you'll owe me a favor in return. Do you accept? Do I have a choice? Oh, we always have one, Detective. Follow me. Nobody questions your authority here. I was given to believe that Fitzroy stood up to you. That dope tried to save face in front of his sailors. They revere their brave captain as they do their old statues. But sooner or later, all statues get buried in bird shit, and nobody cares. And the police? They do nothing to stop you? The local cops? The cops drink like everyone else, sweetheart. They know where their interests lie. Apart from that pig-headed Bradley. I don't know whether to admire his stubbornness or to have pity on him. Nobody listens to us anyway. That's no way to treat an omen. Oh yeah? He's gonna get us into trouble. Már elfelejtettem mondani, de egyébként már bőven túljöttünk azon a ponton, ahol én tartottam. Ugye én amikor ide, hogy először kipróbáltam, addig mentem, hogy velük beszéltem először, és utána kiléptem és úgy vettem vele, hogy akkor nézzük meg ezt normálisabban. Videón keretein belül. We saw this guy poking around here. It's fine. He's with me. Oh. Okay. Be a gentleman and move that for me. Hölgyek ki az elsőbség. That's how it's done. Do I still need to hold your hand? Or do you think you'll get by on your own now? Don't overdo it. Good. In that case, I'll leave you. I've done enough mothering for now. Paraszt amúgy a csaj egy kicsit. Na mindegy. Oh, this place stinks. What is the connect? Ja, bocsánat. Jó, utána most ezt fogom majd föltolni 3-asig. Igen, szeretném. Between this place and the Sarah Hawkins case. The glass is shattered, like someone smashed it. Was it before or after the removal of these bandages? Who has enough money to buy painkillers, but stays in a place like this? It smells as bad as it looks.
Whoever hid it here seems to worship Sarah Hawkins. What just happened? Did I imagine? Nem tudom ki ez, de csúnya. Na várj, Pierce. Igen. Ó, van 2 pont. Ez jó. Oké. És akkor most, hogy mindegyik már 2-es, vagy épp 3-as. Ez majdnem 3-as. Jó. Clues. Hawkins raktára. Charles Hawkins halála óta hivatalosan nem használták, de ez a raktár nemrégiben egy titkos lakosnak adott otthon. Életjelek tanúskodnak róla, meg kell jegyezni a vérfoltos kötszerek jelenlétét is, amelyeket valószínűleg egy sebből távolítottak el, valamint a tablettákat, fájdalomcsillapítók és altatók. A lakó ráadásul úgy tűnik, hogy Sarah Hawkins megszállottja volt, amit a művésznő életével kapcsolatos számos dokumentum, fénykép, sajtókivágás is bizonyít. De egy részben elcsendesedett festmény felfedezése, amelyről Bradley rendőr felismerte, hogy a Hawkins úriából származik, minden kétséget eloszlat, az épület tartalma és a Hawkins egy közötti kapcsolatot illetően. Someone has settled in here. And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Is there anyone in there? You! Don't move! Detective Pierce. I told you to stay away from this warehouse. You sent your men away. Bad idea. I see only one overweight police officer and one hardened veteran. How dare you? I am a representative of the law. Relax. Look what I found. Can you explain what this painting is doing here? This strange portrait. Wait, I know it. Let me guess. It was in the Hawkins mansion. Precisely. You can still see the burn marks. There's no doubt about it. I must admit that you seem fairly competent. But I can't allow you to stay here. I've seen enough. It's the Hawkins mansion that interests me now. Of course. You want to go back along his trail. I'd like to understand how this painting made it to here. Come on. My car's parked down the way. Andrews, would you please shut the door? And open your eyes, damn it. This guy went right under your nose. God damn it. Her again. This case has nothing to do with you, Baker. Clear the passage or I'll shut you up for obstruction. Officer Bradley, you've finally grown a pair. Too bad you're too fat to see them down there. Why, you... Come on, keep the smile. You don't want to force me to widen it. Okay, I get it. Can we go to the mansion now? I thought I'd straightened you out, mister. I am disappointed, but we'll meet again. Is it far, this mansion? Look behind you, at the top of the ridge. You see the building? That's the Hawkins mansion. Come on, we got some driving to do. Ja, hát amúgy igen, hosszú lenne egyébként oda föl menni. Pierce-nek sikerült bejutni a raktárba, az elhagyott
elhivatottnak hit hely némi meglepetést tartogatott a közelmúltbeli használat nyomai, valamint egy részben elszenesedett festmény. A kutatásban megzavarta Bradley rendőr, Pierce meggyőzte őt, hogy csatlakozzon a nyomozáshoz. A rendőr hajlandó volt elvinni a nyomozót a Hawkins kúriához. Well, here we are. Hawkins Mansion. The place has been abandoned since the fire. There's only old Winchester in his hut. Your partner, Andrews, warned me against him. You managed to get something out of that bum? I'll end up asking you for advice. He talks too much. He inferred that old Silas was slightly unhinged. That's not far off the mark, I suppose. But kinda unfair at the same time. You know, Silas Winchester has been working for the Hawkins family as far back as I can remember. Charles was like a son to him. The day of the fire, he lost his whole family. So he's got nowhere to go. And, as you'll see, in a way, he's still watching over them. Is there anything else you want to ask me? Or do you want to go up there? You're the one who looked after the Hawkins case. Don't think I was trying to hide it. It's just that this discovery shakes my convictions. That's why you're so keen to find out who removed the painting from the mansion. Yes. If something escaped us, or if there's been a law enforcement error, then it's up to the police to make good its mistake. Anything else? I prefer to be prepared if there's going to be trouble. It's a wise attitude. But apart from old Silas and some rotten floorboards, there's nothing to worry about. Could he be a problem? Strictly speaking, he ain't dangerous. But since the tragedy, he's been a little touched. Though he's a remarkably sturdy man, given his age. A true force of nature. A sad old man doesn't worry me. Gee, if you don't want to listen to my advice, we might as well go. Right? I see no scorched trees or fire damage on the building. You're pretty damn observant, ain't you? The fire was quickly contained. Old Silas acted as soon as he could. Not soon enough to save the Hawkins. They were trapped in the drawing room. And don't go troubling Silas anymore. His guilt torments him enough as it is. Are we gonna take a closer look at this mansion, or do you have other questions? Night falls quickly here, and I want to be able to see when we arrive. I'll go with you, if only to reassure Silas. Why not? You can help. Right. Let's go. Nézzük egy naplót. Darkwater. Na, Bradley rendőr. 10. Ő 37 éves, de egyébként az is meg így kinéz, vagy 50-nek. Ez a parancsgyarú szereti a rendet és az igazságot. Nem egy nagy detektív, de úgy tűnik a kollégáinál hajlamosabb arra, hogy kiderítse az igazságot a Hawkins ügyben. Úgy tűnik a sziget lakói barátságosak vele, segíthetne nekem a nyomozásban. Illetve helyek. Így. Erbetű. Hawkins kúria egy meredek szigla tetején már
magasodik. Az elhagyatott kert a Hawkins család sírjait rejti, és csak az öreg gondnok Silas Winchester járja még mindig ezt a sivár helyet. Kegyetlenül lógja, és még mindig virágokat helyez régi gazdái sírjára. Ez egy komor hely. Jó. Erre van Pierce. Még mindig ugyanaz van csak. Jó, nincs igazából más pontom. Charles Hawkins' grave. Who could have done this? I told you. Silas Winchester is still watching over the Hawkins family. I must say, it's pretty gloomy. So, Detective, does this place inspire any thoughts? Why were they buried here? I was given to believe that it was Charles Hawkins' wish. Strange idea. I imagine Webster wasn't too pleased. Mrs. Hawkins' father? It's said that he's devastated. Let's go to the mansion. Please give me a minute. I didn't expect to set foot back here after the burial. What kind of deranged individual would defile this sanctuary? And steal a burnt painting? I don't see Silas doing such a thing. Let alone allowing it. Even that broad baker is above that. Lord, have pity on this poor family. The flowers on Sarah Hawkins' grave are fresh. The old caretaker must be very attached to her. Poor kid. Charles Hawkins' grave. Who could have done this? Igen, ugyanazt mondja, jó. Igazából... The caretaker takes great care of these graves. A Hawkins Manor kertje. Bradley rendre a Darkwater sziget sziklái mentén vezetett minket Hawkins kúriához. Hatalmas ház egy meredek hegycsúcs szélén áll, és világító a toronyra néz. Úgy tűnik, hogy a helyez egy ideje elhagyatott. Bradley mesélt nekem egy öreg gondnokról, aki még mindig itt lakik. Ő nem akadályozhat meg minket abban, hogy eljussunk a kastélyba. Charles, Sarah és Simon Hawkins-t a kastély kertjébe helyezték örök nyugalomra. Furcsa döntés, különösen azért, mert ők a Hawkins család egyetlen tagjai, akiket ott temettek el. Egy égő örök lámpát hagytak a közelben, valaki pont előttünk jött erre. Merre kéne menni? Amúgy.
Hogy itt a maga a kastély. Na, mielőtt oda bemegyünk, megnézzük ott mi van, meg itt mi van. Itt csak egy kidőlt fa. Erre mizu. This entrance is still in use. Pont erre kellett jönni. Whoa! Whoa! You are trying to force the door, you nosy prick! Easy, sir, all right? Put down the axe. You know what we do with rubble like you? We gut them. Dump them into the ocean. Whoa! You're Mr. Winchester. Lower that axe. Let's talk calmly. I'll show you how we have it out on Darkwater. You haven't forgiven yourself. You stay here to honor the memory of the deceased. That's true. I want no more violence. No more tragedy. It's painful to be the last one left. You don't know how right you are. Understood. I'm listening. The police report describes a domestic accident, but Stephen Webster has several reasons to believe that this may not be the case. Webster is as stubborn as an old mule. And I did tell him that we should let the dead rest in peace. He wants to restore the reputation of his daughter. I just need to see where the fire started. No, I can't let you in. The mansion isn't safe. That's why you barricaded the entrance. That's right. And this door? It's locked, and I make sure it stays that way. You still put flowers on her grave. You cherish her memory. Mrs. Hawkins was an exceptional person. She cared for everyone around her. Let me shed a light on what happened to her. Give me that key. I'm probably making a big mistake, but it won't be the first. Here, take the key and do what you have to do. Go on, then. Just to get rid of you. Let's see what more I can learn from this mansion. Na nézzük be. Mr. Silas Winchester, 64 éves Hawkins birtok gondnoka. Hawkins család régi gondnoka, Silas Winchester még mindig örködik a családi temetéssel leégett kúria felett, csak odaadóan szereti Charles Hawkins-t, akit szinte felnevelt, de Sarah Hawkins és gyermekük Simon emlékét is nagy tisztelettel őrzi. Az elhagyatott birtokon töltött hosszú hónapok magánya nagyon bizalmatlanná tette. Silas még mindig virágot helyez Charles, Sarah és Simon sírjára. Inventory kulcs kereskedő bejáratához. Megszereztem a kulcsot, amely nyitja Hawkins kúria kereskedői bejáratának ajtaját. Remélem, hogy megérte a kockázatot. Yes. Shall we enter? Hogy a picsába nem mehetnénk be? Let's take a look inside. I'm with you. Pierce és Brady rendőr felderítette a Hawkins kúria kártyét, a család a birtok temetőjében nyugszik, amelyet Silas Winchester őriz. Az öreg házmester, aki még mindig hűséges a munkaadójához, baltával felfegyverezve örködik a helyen. Pierce-nek és Bradynek sikerült megnyugtatni őt, és végül megszerezniük a Hawkins kúria kulcsát. Bemennek az épületbe, a tűz helyszínét keresik. És a tűz helyszínét keresik. Follow me. I know. Mindjárt követlek. Who left this light on? Várj egy kicsit, Pierce, vagy ki vagy már. Teljesen ki vagy. Jó. Mindegyik 3-as szintű, az már egy jó pont. És akkor innentől kezdve mehetünk tovább majd a dolgokkal. Jó.
The Last Supper of the Hawkins. What does this tell me? Elnézést, csak hívtak. Na, menjünk egy kicsit még tovább. Legalábbis ezen a részen. Nézzük, hogy mizu. De nem megnyomtam ezt a szart az előbb is? Na mindegy. This roast. What strange creature has flesh like this? This place is for the head of the family, Charles Hawkins. The boy was probably here. Smashed his plate on the floor. Akkor valószínűleg ezért kelt föl Charles igazából a székből, csúnyán mondva, de baszta hátra. Mert a gyerek lelökte a tányérját, ami összetört, gondolom aztán agyfaszt kapott tőle. Sarah Hawkins' plate. Why did she leave it untouched? Something happened at this table. An argument? Szerintem amúgy veszekedtek. Hey, Pierce. Daydreaming again? Working, officer. This dinner table tells us a lot about the Hawkins family life. Well, we don't have all day. The scene of the fire is next door. Na menjünk akkor, következő ajtóhoz. Let's see if I can find Silas something managed the to bring the cops fire missed. under control, but it was already too late for the Hawk. They had a fight. Why? Did Sarah Hawkins lose one of her shoes? How? Na, menjünk tovább. Igen, itt hagytuk. Oké. Was Charles Hawkins a heavy drinker? Hát, egy kicsit alkesz volt, na. Valljuk be Szerintem kicsit alkesz volt. The child's corpse left a trace. Where are the others? Oké. Ennyi szem megállítani. Did someone escape the fire? De nem mentem igazából úgy előrébb, csak ugye most. Nem tudok kimenni, nem baj. De akkor még valószínű, hogy itt kell valamit csinálnom. Ja, csak akkor tudom elnyomni, hogyha ugye már mindent felfedeztem igazából, amit itt kell. A falat nem néztem meg. If the painting I found on the docks really came from here, how come it didn't burn? De igen, ez az a festmény, amit találtunk, ugye ott a raktárba. Blood. This lamp was thrown. This was no accident. This was a fight. Someone fell here.
A desperate attempt to flee. Tehát akkor valaki, a kisgyerek ugrott volna ki van az ablakon? Már hogyha van... Nem tudom. Mert ott valaki ugye menekült, és gondolom, hogy a gyerek menekült talán. Vagy lehet, hogy ugye Charles Hawkins volt. I think that some of your colleagues should turn in their badges. This room is bursting with evidence that seriously contradicts the official inquiry. Well, of course, Mr. Holmes. Like what? I found a bottle of whiskey. Empty. Well, that must have been a loss for you. No glass. I suspect one of them drank heavily to calm down. Charles, most probably. That's pretty thin. Who says that bottle hadn't been there for a while? I can tell where young Simon was, but not his parents. Where were their bodies found? I can't help you on that one. Charles and Sarah's bodies had already been carried away when I got here. Without your authorization? By whom? Marshall, Andrews, Chief West. We never deal with cases like that, you know. So... well... It would seem at least one person fled the crime scene. What'd you say? That mark on the door. Someone's hand slid down there. The left side has no mark. The door was open and that someone left. For God's sake. I mean, if it's Charles or Sarah, they wouldn't have left their son. They would rather die in the flames as a family instead of calling for help? I don't buy it. Oh, yeah? I firmly believe this fire was more than just an accident. Huh. What's your theory? I think the Hawkins couple got into a fight. You sure of that? There's only one way to be sure. Na most megnézzük ezt, illetve eltolunk egy pontot, mégpedig ehhez. Ezt mindenképp ki kell húzni 5-ösre. Egyébként. Oké. Igen. De most nyomtam rá. Istenem, egyelek meg. Jó. Oké. Összetört olajlámpa, a rendőrség jelentés szerint ez a lámpa okozta Fúriát elpusztító véletlen tüzet, a törmeléken lévő vérfoltok azonban egészen másról árulkodnak. Egy részben megégett cipő úgy tűnik, hogy Sarah Hawkins-é volt, illetve tűz helyszíne. A rendőrségi jelentéssel ellentétben a Hawkins szalon egy teljesen más verziót mesél az egész családot követelő tűzvészről. Kezdve egy kézlenyomot jelenlétével, amely felveti a túlélő lehetőséget. Charles és Sarah Hawkins holtteste nem hagyott nyomot, nem a padlón, sem a... nem hagyott nyomot sem a padlón, sem a szalonban, ellentétben a gyermekével, amely még mindig látható a kandalló közelében. Ugyanez vonatkozik a padlón lévő üvegszilánkokra is. Közelebbi vizsgálat többükön vérjelenlétét mutatja. A falon Hawkins raktárába talált festmény által hagyott nagyon egyértelmű nyom megerősíti, hogy a Hawkins ügy sokkal több lehetett, mint egy háztartási baleset. És ezt nem tudom, hogy olvastam, de akkor most elolvasom az utolsó vacsora. Hawkins kurjába történt tűzvész óta az ebédlő épségben maradt a beállítások lehetővé teszik a családtagok által elfoglalt helyek meghatározását. Láthatóan tiszteletben tartották az etikettet, még a magánéletben is. Charles Hawkins ült az asztal fönn. Két oldalt a felesége és a fia. Felborult széket okozhatta valami, ami a tűzvész után történt, vagy megerősítheti a családi veszekedés elméletét. Nyilvánvaló, hogy a pecsenye egyes tányérokban érintetlen volt. Úgy tűnik, hogy a rejtélyes módon azóta is tartósított hús volt a Hawkins házaspár vitájának tárgya.
I just ask that you don't disturb anything. If Chief West found out about what we're doing, I'd be in serious trouble. Nem kerülsz bajba, nyugalom. A 18. századi orvosi ismeretek és egészségügyi gyakorlatok gyűjteménye valójában csak az úgynevezett civilizált országokra terjed ki, nem foglalkozik a holisztikus gyógymódok vagy az alsóbrendűnek tartott kontinensek gyógyszereinek hatásával. Na, most már tudok pontot, vagy nem tudok pontot? Hanem ez magától növekszik akkor? Oké. Gondolom akkor ez magától fog növekedni, hogyha valamit összeszedünk, akkor az úgy nő. Tudás. Igen, jó, ez volt, amit most felvettem. És valami... Hello, haver, várj már meg, hova siet, bakker? These bandages are covered in dried blood. The same bandages that I saw in the warehouse on the docks. And given the bloodstains, I'd also say that it's the same person. An original edition of Mary Shelley's Frankenstein, dated 1818. What do you know about Charles Hawkins' activities? Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. Ezek ők ugye a család, egy fénykép, ez gondolom valami ilyen öltöző lehet, vagy dolgozószoba, vagy valami. Az öltöző, most nyilván ez egy hülyeségnek hangzott, ezt már rájöttem, de nem baj, legalább kimondtam valami fasságot. This piano is in disrepair. Looks like the Hawkins kept it more for decoration than for music. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects. Hawkins személyes tárgyai között. Nézzük, mi van fent. Kezdjük innen a keresgélést. 20,000 leagues under the Jules sea. Verne regények Another ritka story about the kiadása. mysteries of the deep. $20,000 mérföld a tenger alatt. Okay. There's something disturbing about this painting. There's something disturbing about this painting. Mondjuk ebben nekem is tök olyan, mint egy kéz így nyúlna ki a földből egyébként. A book on hunting whales, the island's staple diet last century. Okay. Dark water history. This place was settled back in 1692 by two families that seceded from the New England colonies. Várj, ide jövünk utoljára. Megnézni, hogy mizu. Az most, mert akkor már ezek szerint így körbeértünk. És akkor mielőtt lemennénk, itt megnézzük fönt. Bár azt nem, először lemegyünk, mert lehet, hogy nem, mégsem megyünk le, mert nem tudunk lemenni.
Ugye van itt beállítások, vezérlő, billentyűzet, fény. Jó, erre voltam kíváncsi. The boys' room. Igen, én is erre gondoltam, hogy ez a Pujának a szobája. A child's fort. From what threat was Simon protecting his world? Tom Sawyer. Mark Twain. Sarah must have read it to him before bed. Sleeping pills. Strong for an 11-year-old boy. What was wrong with this family? What nightmarish vision could have inspired them? Simon's troubles went beyond family problems. That kid saw something. Something terrified him. Jó, akkor igazából a gyerek szobájával itt szerintem végeztünk. De megnézzük. Igen, a fiú szobája, a kisfiú szobájában az ágyon egy elhagyott könyv és a földön szétszólt játékok egy normális család mindennapjairól mesélnek. A nyugtalanító rajzok és az altatók azonban felvették a gyanút, hogy Simon Hawkins is mentális betegségben szenvedhetett. Vajon a fiú képes volt látni dolgot, ahogy az anyja is tette? Tette? Ja. Tette. Onnan jöttünk. What will her room reveal about her? Vagy mit nem árul el, ugye? Erre, ezt nem tudom. Okay. Barbiturates. Sarah Hawkins must have been extremely agitated resorting to such a treatment. Idegrendszerre hatnak, depresszívan, de ha egyszer elkezdted, nem tudsz nélkülök élni. Erről tudok valamit. Jó, csak hogy ne legyen többször. This padlock is too complicated for me. It's no use. The padlock won't give. Hát akkor ezt szoptad. Ja, oké, ez a gyerek szobája, oké, akkor megyünk följebb. This door is locked. Várjál. Akkor nem? It's no use. The padlock won't give. Jó, azt hittem, hogy azt nyitja ki. Akkor ez lesz az. Nem. This door is locked. Akkor hol van Sarahnak szobája? Ez az. Démonidézés vagy csokkolom? Vagy mi a fasz? This ledger lists all of the paintings Sarah Hawkins sold. Festés Bostoni ügyfélnek 230 000, festés JF-nek
170 festés Boston ügyfélnek. 200. Ezt gondolom az, hogy kinek kiállításra, kinek magán részre. Festmény EID-nek 500 000 és akkor visszaküldve. Hát oké. Ez a fölkönyv felsorolja az összes festményt, amit Sarah Hawkins eladott, igen. It seems the last one was given for free to a Francis Sanders. I wonder why. Okay. Was Sarah Hawkins interested in the occult? What was she trying to achieve? Na vajon mit akart elérni? Szertartási kör. Ha a lény még nincs lehorgonyozva a dimenziókban, egy kiűzési rituálé működhet mindaddig, amíg végrehajtó személy gondoskodik arról, hogy szertartási kört alkotó glifák közé integrálja a vénjelet. Légy azonban óvatos, mert az ilyen körök létrehozását leíró művek nem mindegyike bizonyítottan megbízható. Kivonat a Melos bestiáriumból, írta Abigail G. Oké. Clues, harmadik fejezet. Ja, igen, ez amit most felvettük. Inventory. Ez meg a kulcs, igen, Sarah Hawkins szobáját nyitja, ahol most jelenleg tartózkodunk. The door is blocked on the other side. Mi a csöcs? Ja, semmi. Én voltam a hülye. Mondom, már hirtelen azt hittem bazd meg, hogy el van torlaszolva az ajtó. Vagyis hát, hogy ugye az út, amin ki tudok menni, de nincs. Bradley? Is that you? Ja igen, ez az, ami lakattal le van zárva. Visszamegyünk, mert valami gáz van. Did you hear that? Hogy a picsában ne hallottam volna? This piano is in disrepair. Looks like the Hawkins kept it more for decoration than for music. What do you know about Charles Hawkins' activities? Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' Még egyszer personal megnézem fel. Mizu. Igen, onnan indultunk. Így. Ide nem jöttem el szerintem csak. Oda amúgy le kéne valahogy jutni, szerintem legalábbis. Despite what happened, they seem to have loved Kedves each other. kedves szót firkantott feleségének Edward Pierce ilyen történetek ellenére. Vagy történetek szeretik egymást. Ja. Persze.
Ezt nem néztem még meg. Sarah Hawkins' agent was getting worried. Seems she wasn't giving any signs of life. Egy ügynöknek a levele. Nagyon kedves Sarah. Mióta elmentél, hogy eltemesse magát azon az elveszett szigeten, a művészeted egyre több gyűjtőt vonz. Könyörgöm, hogy küldj nekem néhány új festményt. A legutóbbiak, amelyek olyan komorak és furcsák, olyan meghatóak, mint egyetlen más festmény sem volt. Prémium áron kelnek el. A legutóbbi eladásokból a te százalékodat csatolom. Ne feledkezzem meg a barátjáról, aki elsőként ismerte fel a zsenialitását, és mutatta meg a világnak. Szívélyes üdvözlet, Maximilian L. Csak hogy eltűnjön a... Így. De ugye ezt olvastuk fel. Ja, ez meg az az ajtó, amit nem tudok kinyitni, mert miért tudnék? Leugrani meg nyilván nem lehet, mert ez meg valószínű, hogy rohadtul halált hozna. What could Sarah have done to make this person threaten to call the police? Kedves uram, amint tudja, mindig is nagyra becsültem önt és a családját. Sajnos nem tudok tovább szemet hújni felesége viselkedése felett. A múlt héten ismét megrémítette vásárlóimat. Tudom, hogy nem akar rosszat, de Dr. Fuller gondjaira kellene bíznia. Úgy tűnik, hogy egyedül ő képes arra, hogy észhez térítse. Ha ezek a zavargások megismétlődnének, higgy el nekem, hogy bár kínzásnak érezném, kénytelen lennék bevonni a rendőrséget. Tiszteletem az öné, Anton az... Megnézem, hogy itt nem elhagytam el valamit. A book on hunting whales. Ja, The igen, island's ez a staple diet bálnavadászatos last century. volt. Az megvolt. Itt tudom, hogy mindent megnéztem. Úgyhogy igazából szerintem most már tényleg mehetünk le Bradleyhez. Did you hear that? Hogyne? This place was falling apart long before the fire. Hogyne hevert volna? Moby Dick, Melville's classic. The epic battle between man and whale. Klasszikus, különösen egy hajókodós család számára. Ez a Moby Dick című könyv. Mandatory reading for any whaler, I guess. Igen. What do you know about Charles Hawkins' activities? Ugyanazt kérdezgeti Well, jól. not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. De úgy okkult rituál, na várjál. Nézzük, Hawkins Minor, várnak meg, és mondok, ki azt hiszi, ugye? Meg tudja akadályozni az emberek belépését. Még meg kell találnom azt a helyet, ahol Hawkins család meghalt, útközben annyi információt gyűjtök össze az életükről, amennyit csak tudok. Az ebédlőtűz éjszakája óta érintetlen marad, ezt a megtanított valamit a Charles Sarah Hawkins házaspár viszonyairól. Úgy tűnik, hogy a dráma éjszakáján vita tört ki. A részben kiégett szalomban a tűz talán hagyott néhány nyomot, ami elkerülte a helyi zsaruk figyelmét. Még Bradley rendőr is kénytelen volt beismerni, ez a szoba egészen másról árulkodik, mint a
Rendőrségi jelentés a lámpa üvegszilánkjainak. Üvegszín lévő vér jelenléte egy kéznyoma, amely valaki a tűz elől menekülve hagyott az ajtón. Egy bűnügyi helyszínen vagyunk, meg kell folytatnom kell a kúria átkutatását, hogy információt keressek a Hawkins család életéről és haláláról. A fiú hálószobája megerősíti a többi szoba által sugalt erőszak és félelem légkörét. Úgy tűnik, ez a család remelte életet érte ezerkor a sziget többi lakójától. Sarah Hawkins irodájában a padlóra rajzolt körön gyertyák arra utalnak, hogy itt okkult rituálékat tartottak. Mi okozhatta ezeket a hatalmas karcolásokat? An original edition of Mary Shelley's Frankenstein. Igen, megnéztem. Dated 1818. Arra gondolok, hogy itt most... Ja, oké. Megvan, hogy hol vagyunk. This door is blocked from the outside. Kívülről van bezárva az ajtó. The lyrics of the drunken sailor. A sea shanty. Hát... kell ilyen is. Menjünk erre. Hogy lehet, hogy amúgy pont erről jöttünk. Úgy egyébként. This door is locked. Ez az ajtó zárva. Hát, ha valamit nem lát. A konyha. Jó, akkor igazából csak eddig tudok visszajönni. Sarah Hawkins and little Simon. The perfect picture of the middle-class family. Igen, ez az, amit azt hiszem még nem láttam, ugye nem néztünk meg. They seem happy, but Charles is already looking off into the future. His marriage just to stop along the way. Was Charles Hawkins some kind of explorer? Charles Hawkins felfedezőként polcol a legzotikus romok előtt, és leszűrött, hogy vagyonát drága utazásokra pazarolta. Vajon mit keresett? Charles Hawkins valamiféle felfedező volt? Az hát persze. Hogy nem. Ez most egyébként egy jó hosszú nézzünk bele rész lesz, ugyanis most nagyon belemerültem a játékba. És őszintén megmondom, ez kurva jó játék. Legalábbis eddig nekem nagyon tetszik. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects. De már mindent végignéztem, amit tudtam, bakker. Fönt nem láttam valamit.
volna. Itt még van valami akkor, amit nem vettem észre, mert itt még villog ez a cucc. The argument that led to their tragic end seems to have been simmering for some time. Simon magánnaplója úgy tűnik aggódik az anyja és a támadásai miatt, úgy tűnik a Hawkins házaspár között is nő a feszültség, lehet, hogy tűz is vita eredmény. Jó, oké. Akkor itt igazából megvan, úgy gondolom, minden. Tudás. Ja, igen, jó. Csokkolom, az eddig nem volt nyitva. Is anyone there? Ki ez? Mi vagy te, bazze? You! Stop! Bradley, did you see which way he went? Who? I didn't see anyone. I just heard some noise. Are you all right? A man was hiding on the upper level. He ran when he saw me. He can't be far. I'll cover you. The lyrics of the drunken sailor, a sea shanty. This door was closed earlier. Where did he go? Must have got out some way. No, he was here. I'm sure. Let's search. Yeah. Hurrikán lámpa, a régi hurrikán lámpa még működik, csak óvatosan kell lenni, sokkal a éget. Na, van megint 4 pontunk, az már jó. Na, így azt mondom, ez most így tökéletes. This room. It looks like an old seaway map. Valaki koordinátokkal egészítették ki ezt a régi tengeri térképet, ezekből áll össze egy útvonal. This Dr. Fuller, was he Sarah Hawkins' therapist?
Dr. Fuller levele. Charles, megértem az aggodalmaid, de biztosíthatom, hogy Sarah jó kezekben van itt, a Riverside intézetben. Mondani sem kell, hogy az állapota nagyon különleges gondoskodást és nagyfokú figyelmet igényel, teljes potenciáját csak akkor tudja majd kibontakoztatni, ha biztonságos környezetben szakképzett személyzettel körülvéve helyezik el. A döntés természetesen az önöké, de úgy tudom, hogy kifut az időből a barátja, Thomas Fuller. They look like Celtic runes. Charles must have brought them back from one of his foreign trips. Clearly, Charles Hawkins knew Captain Fitzroy very well. Visszakötve egy harmadik férfival pozol, úgy tűnik közel állnak egymáshoz. I wonder who the... Pillanat, és már mondhatod is tovább, barátom, csak... Jó, igen. Tudás. Na, kelta rúnák, kicsi csiszolt kövek, kelta rúnákkal díszítve, valószínűleg jóslási rituálékhoz használták őket, leginkább Európában található. Man with the glasses is in the photograph. Probably another friend of Hawkins. As if the bookcase has been moved several times. Én is hogy többször is áthelyezték volna. This globe seems to have been part of some mechanism. Doesn't work. I must have missed something. Seems like this came from a log. Aha, megvan. 1847, május 24, hétfő. Vagy nincs meg, mert itt most több koordináta is van egyébként. De nézzük. 27-en, 70 V. Darkwater sziget. Egész délelőtt észak felé hajóztunk. Hamilton kapitány bizakodó az azt mondja, hogy ebben a szezonban meg fogjuk előzni az Orpheuszt, Isten legyen irgalmas. Jobban tetszett, amikor bálnák nyomtalanul eltűntek. Ezekkel a tetemekkel már nem hagyhatjuk figyelmen kívül szomorú sorsokat. Mi eszi meg ezeket a hatalmas állatokat? Mondtam Hamiltonnak, hogy ez rossz szó, mert őt nem érdekli. Egy falu közelében vetettünk horgonyt, a lakosok azt mondják, hogy a víz vörös a szent állatok vérétől, és ha követjük őket, azzal szembeszállunk az istenekkel. Mondtam nekik, hogy én csak a mindenható Istentől félek, de a raktér magányába megijedtem. Egy hatalmas bálnát pillantottunk meg a távolban. Mérete úgy tűnik, meghalad minden ember által ismertet. Pokoli éneket ad ki magából, Hamilton akarja. Elkaptuk, ez a leggroteszkebb bálna, amit valaha láttam. Minden idők legnagyobb fogásaként fog beíródni az emlékezetünkébe. Emberek haltak meg, de mi dicsőséget szereztünk. Ezt a napot még évekig ünnepelni fogják. Darkwater legyőztük az Orpheuszt, üres rakterekkel tértünk vissza. A Scylla és a Hamilton már csak emlék. There must be a link with the Seaway map. Sarah Hawkins műtermében megtaláltam az utolsó befejezetlen művet. Egy portré, ami engem ábrázol. Hogy lehetséges ez?
Egy betolakodó elvitte a festményt. Ez is része a rejtélynek, ami ezeknek az embereknek a halálát övezi. Mi a szerepem ebben az ügyben? El kell kapnom és vissza kell szereznem a festményt. Ja. Looks like the navigational paths described in the log. Várjál? 53, szerintem ez kell nekünk. Doesn't work. I must have missed something. Doesn't work. I must have missed something. Have you seen the old maritime maps on Charles Hawkins' desk? Strange. No ship has left Darkwater shore for years. Maybe he kept them for sentimental reasons. It looks like a freehand map of Darkwater. Certain areas have been highlighted. I wonder why. Úgy néz ki, mint a Darkwater szabadkézi térképe. Térképen bizony igen. Igen, ez ugye Hawkins rajzolta és... The Scylla. It's the boat that was stranded at the entrance to the harbor. The Scylla. It's the boat that was stranded at the entrance to the harbor. Looks like the navigational paths described in the log. Valahogy valamit ezzel kéne kezdeni. There must be a link with the Seaway map. Ezt meg már olvastuk. This panel is movable. Oh. Cogwheels. They must be linked to an opening mechanism. Probably a secret passage. I must find a way to activate the opening mechanism. Great. I managed to force the gears. It looks like I've triggered something. Well done, Pierce. Hawkins kúria már jóval lakókat követelő tűzvész előtt romokban hevert. Egykor fényező épület ma Hawkins és a pusztulásának tanulja, Sarah Hawkins festményei szétszórodtak a folyosókon. A nedvesség felemészti az impozáns könyvtár könyveit, az ablakok pedig betörtek és rommá lettek a szalomba, ahol a tűz keletkezett. Kiderült, hogy többről van szó, mint egyszerű háztartási balesetről. Sarah Hawkins irodájában egy okkult praktika nyomait viseli. Magán és egy kétségkívül hatalmas lény hagyta nyomát a műhelyében vezető folyosók alá. Ami Charles Hawkins irodáját illeti, az egy föld alatti barlanghálózatba vezető átjárót tárt fel. Nézzük, hol tartunk most. 46 perc. Már sokadik 46 perc egyébként.
Most tényleg egy hosszú. Na mindegy, nem baj. Kurva jó játék amúgy. Azt kell mondjam. Alagutak a Hawkins kastély alatt. A Hawkins kúria belsejébe a tűzvész helyszíne feltárta titkait, Pierce és Bradley rendőrtiszt immára túlélő nyomába vállalták, átkutatják a helyet, bizonyítékot keresve, amikor egy csúkiás férfi beugrott Sarah Hawkins műhelyébe, hogy ellopjon egy festményt, a nyomozó és a rendőr utána indultak. Követve a férfi Charles Hawkins irodájáig felfedeztek egy titkos átjárót. Pierce és Bradley belépnek a kastély alatti alagútba. The secret passage, under the manor. It's like... Kicsit pussol. Alagutak a Hawkins kúria alatt. Úgy gondolta volna, hogy a Hawkins kúria ilyen nagy és bonyolult alagutakat rejt alatta. Úgy tűnt, hogy valamiféle szekta rejtek helyen. Nem tudom elhinni, hogy Sarah és Simon pont egy ilyen veszély felett éltek, anélkül, hogy bármit is tudtak volna. That guy must have already gotten far. Yeah. And he had a direct means of entry to the crime scene. We must find him. What is this place? It's more than just a tunnel. Look. Someone's been here recently. Jó. Most eldöntöttem, hogy ez nem is csak egy sima nézzünk bele részlet, hanem egy végigjátszásnak az első része, ugyanis itt most ennek a résznek vége. Következő részben találkozunk. Sziasztok! Ne hívja senki, nincs mit mondanom.